ott vagyok, megláttam nekem már rögtön. Megnéztük a szülőket. De jó volna, ha csak egy kívánságom teljesednék. Miért? Mit kívánnál? Én azt, hogy amikor hazamegyek, egy tál kolbász és egy fehér cipó várjon az asztalomon. Hát te. Én azt kívánom, hogy egy tál túrós lepény legyen az asztalomon. És te? Én meg azt kívánnám, hogy mivel a feleségem amúgy is terhes, hogy mikor hazamegyek, egy gyerek helyett 12 lurkó legyen otthon. Na. Kolbász és fehér cipó! Túrós lepény! Oda ne tegyek end, hogy gyerek van. Oda se tegyek end, hát ott is gyerek van. Oda meg éppen ne tegyek end, mert ott 2 gyerek is van. Ennyi disznó teremtette. Hány gyerek van itt? Bízik kerekszám. 12. Ajaj, hogy fogom eltartani őket? Az asszonyon kívül 13-at magammal leszek ennél a háznál.
Szerencsétlen szám. Mennék inkább a pokolba kályhafűtőre. Édesanyám! Soha se volt nekünk édesapánk. Vagy ha volt is, hová lett, hogy én sose hallottam róla semmit? Bizony volt nektek, legkisebb kicsi fiam. De mikor megszülettetek, azt mondta, hogy a 13 a szerencsétlen szám. Ő nem lesz 13 magával egy fedél alatt. Mérgében kiment a házból, azóta se látta senki. Oda vezet. No hát, ha ez így van, édesanyám, megkeresem én, és haza is hozom. Az egész földkerekséget összejártam apám után, mégsem akadtam rá. Néte! Milyen magas nyírfa! Hát ennek a teteje biztos az égbe ér. A gyökere pedig a pokolba. Noha az apám nincsen a földön, akkor bizonyosan az égben van! Fölmegyek én oda is, legalább odafent is széjjel nézek egy kicsit. Na! Mennyi tömérdek sok lélek vár itt a mennyország kapuja előtt. Apámat látták-e? Nem? Ki van ott? Én vagyok. Most nem lehet bejönni, várok hozzá. Én nem várok. Hát nem az az én dolgom. Engedjenek be, hadd keressem meg az apámat. Fiam, mondtam, most nem ereszthetünk be, mert nincs itthon az égura. Majd ha hazajön, akkor gyere. Bízi, nem megyek én semmire. Szent Péter uram! Béfutta a szél a kalapomat.
Adja ki. Kiadnám, fiam, de messze elgurult. Nem is látom. És míg érte járni és keresgélném, ez a sok ménkülének itt mind bebujkálnak kapu alatt a kutya bejáráson. Engedjen be, majd megkeresem én. Most nem lehet, mondtam már! Na jó van, de majd bepalaszolom én a gazdájának, csak jöjjön haza, hogy Kermet bent tartja más ember igaz jószágát. Na jól van, beengedlek. De ígérlek, hogy amíg megtaláltad a kalapodat, mész is ki, vissza! Ó, hát, én ne ígérni. De víz, eszem ágában sincs, hogy rögtön kimenjek, ha egyszerben lehetek. Megkeresem az apámat, széjjel nézek egy kicsit. Milyen szépen terített asztal. Tán csak a jó Isten lehet ilyen finomságokat. Ejha. Hát innen az egész világot lehet látni. Felhőket, hegyeket, a Duna. De még édesanyám viskója is szembeötlik. Hát a szomszéd éppen el akarja lopni édesanyám egyetlen egy malacát. No megállj te, majd rád ijesztek én. Ja. Na még egyet. Megállj. Hé! Mit haigálsz, te gézengú? Hát hogy ne haigálnék, felséges úr, amikor a szomszéd éppen... Na de már el is lopta édesanyám egyetlen egy malacát. Hát őt akartam oldalba hajtani, de nem tudtam. Jaj te! Ha én minden emberhez kenyeret vágnék, aki egy malacot ellop, nem győzne engem a világ minden sütőfőző emberese kenyérrel. Ezért azt mondom, hogy hordd el magad a mennyországból, mert ebrúdon vettetlek ki. Fogd meg, kérlek. Jaj. Köszönöm szépen. No hát, hol van az édesapám, ha se a földön, sem az égben nincs? Bizonyosan a pokolban van. Hát az ördögök vitték el, de nem fognak ki rajtam. Hát elmegyek én oda is, majd megtanítom én őket. Itt hol van Belzebú? Nincsen, kérem! Na hát akkor adják ki nélküle is az apámat. Tudom, hogy itt van. Nem adjuk mi bizony! Nem maradoltunk meg! Majd kiadnátok, ti tudom Istenem, ha kellene. Mit csinálsz itt, legény? Én? Ó, hát én csak egy templomot rakok ide, hogy se kisebbe egy fia ördög se járhasson a pokolba, míg az apámat ki nem adjátok. Itt az apád, mehetsz a dolgodra. De nem addig van ám az, amiért ki nem adtátok, egy tapotat sem menjek addig, amíg ki nem adjátok az apámat. Áú! Jaj! Csak azt ne kérd. Inkább adunk aranyat, ezüstöt, amennyit csak elbírsz. Nem kell sem az aranyotok, sem az ezüstötök, csak az apám. Csak addig vár, míg Belzebub hazajön. Nem várok egy szempillantást sem. Adjátok? Nem adjátok? Mindjárt olyan egy anyaszent egyházat vágok ide, hogy maga Belzebub is kiszorul a pokolból. Édesapám! Hol van a bőr?
hiszen nem tudott volna azt templomot építeni. Nem is volt neki, amiből csinálja. Eredj utána mindjárt, te futár, hozd vissza tőle a bőgöst, ha pedig a fiú nem adná, győzd le abban, amiben te vagy az erősebb, versenyfutásban. Hého! Add vissza a bőgöst! Vagy versenyezz velem? Én? Egy ilyen legénnyel, mint te? Kiállok én veled akármiben. No, hát fussunk versenyt! Versenyfutni egy kengyelfutóval? Hát nem kis dolog az. Ha, most légy okos fiú. Nyúl! Ó, te szegény ördög! Hát egy ilyen legénnyel, mint te, nem fogok én versenyezni, csak a kisöcsémet küldtem. Na, eredj, szólítsd meg, ott van a bokorban, ott felel, és majd ha elindul, előbb áll ki vele a versenyt, aztán esetleg jöhetsz hozzám is. Hol van a bőgös? Bizony az, ott maradt. Miért? Így megint jártam a fiúval. Te balon, hiszen nem az öccse volt az, hanem nyúl. Nem tudott volna az a fiú úgy elszaladni. Na gyere csak közelebb. Még közelebb. Eredj utána, te fiam buzogányos! Hozd vissza tőle te a bőgöst hamarjába! Hého, add vissza a bőgöst, vagy versenyezz velem. Ilyen legénynek, mint te nem adom. Kiállok én veled is. No, lássuk. Ki tudja ezt a két mázsas buzogányt magasabbra hajítani? Bátyám! Bátyám! Kinek kiabálsz? Ó, bízén csak a bátyámnak. Kovács ott a felhők között, a más világon. Neki akarom felhajtani ezt a kis buzogányt, aztán feltérni. Sok jó vasnak. Na, azt várom csak, hogy meglássam. Jaj, inkább ne is hajtsd. Maradjon nálad a bőgös. Csak a buzogányomtól ne fosz meg örökre. Hol van a bőgös? Jaj, az ott marad. Így jártam a fiúval. Te balon, hiszen nem bírta volna az a fiú a buzogányodat meg sem mozdítani. Na gyere ide te is. Jaj. Még közelebb. Jaj. Jaj. Eredj utánam, te fiam, mostoros! Hozd vissza tőle te, ha már akkorát tudsz durrantani az ostorral, mint egy ágyú. De siess, mert már a pokol határában vannak. Hého. Add vissza a bőgöst, vagy versenyezz velem. Külön legénynek sem, mint te. Kiállok én veled is. Igen? Tudsz ezzel a karikás ostorral nagyobbat kondítani, mint én? Mit csinálsz? Ó, hát én csak beabrancsolom a fejünket, mert mindjárt akkorát fogok kondítani, hogy akinek be nem lesz abroncsolva a feje, széjjel reped. Jaj, abroncsold be az enyémet is. Jaj! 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 Inkább ne szorítsd jobban! Csak maradjon nálad a bőgös! Jaj!
húzhattam vissza. Így megigyáltam az abroncsolásra. Ó, te bolond! Hiszen nem tudott volna az a fiú sem ekkorát se kandítani. Mostanra átértek a pokol határán. Már nincsen hatalma felettük. Gyere csak közelebb. Még közelebb. Édesapám! Legkisebb kicsi fiam. Ezt hoztam neked a pokolról. Most már élhetünk boldogan, amíg meg nem halunk.